Köszöntöm a Vásárhelyi Televízió nézőit, a híradó következik. Hamarosan megszépül a Vásárhelyi Kórház gyermekosztálya. A Johanita segítőszolgálat jelentős mennyiségű és kiváló minőségű festéket ajánlott fel az intézmény számára, mellyel a gyerekek tisztább és szebb környezetben gyógyulhatnak. A Johanita segítőszolgálat 1992 óta végez karitatív munkát a vásárhelyi és a környező településeken élők megsegítésére. Dr. Kószó Péter, a szervezet elnöke elmondta, hogy korábban segélyszállítmányokat vittek az árvízkárosultak számára, a háborús övezetekben gyógyszerekkel, orvosi eszközökkel is támogatták a rászorulókat. Még a városban számtalan család kapott otthoni ápolásra alkalmas vagy mozgássegítő eszközöket. A jelenlegi akcióval kapcsolatban a szolgálat elnöke kifejtette, hogy a legutóbbi közgyűlésen merült fel a kórház gyermekosztályának kifestése. Ezért a szervezet elnöke felajánlotta a nemrégiben kapott adományt erre a nemes célra. Nagy adó volt a kezemben, hiszen itt van ez a közel 500 ezer forint értékű festék, ami különböző színűek, rendkívül jó minőségű német gyártmányról van szó, fertőtlenítő hatású maga a festék, tehát szerintem ez ideális lesz a gyermekosztály kifestésére. A képviselő azért is tartotta fontosnak ezt a jótékonysági akciót, mert maga is 25 évig gyógyított ezen az osztályon. A munkálatok ütemezése még tervezés alatt áll, hiszen komoly előkészületet igényel a projekt, ugyanis a betegellátás egy pillanatra sem szenvedhet hátrányt a felújítás alatt. A dolgozni vágyó fiataloknak és a munkaerőt kereső munkáltatóknak is kedvező a nyári diák munka program kínálta lehetőség. Az idén már a mezőgazdaságban és a vendéglátásban is kipróbálhatják magukat a nappali tagozaton tanuló 16 és 25 év közötti diákok. Csongrád megyében több mint 800-an regisztráltak eddig a programra, de folyamatosak a jelentkezések. Évek óta nagy sikerrel fut a nyári diák munka program. Ebben az évben bővültek a lehetőségek. Mivel önkormányzati cégek és intézmények után most a mezőgazdaság és a vendéglátás területére is kiterjesztették a kedvezményrendszert, így ebben az évben a Szegeden jól ismert Leszdegesz tésztaház is részt vesz a kormányhivatal által koordinált támogatásban, amely a mai sajtótájékoztató helyszínéül szolgált. Dr. Juhász Tünde, Csongrád megye kormány megbízottja az utóbbi évek kedvező foglalkoztatási adatait megemlítve elmondta, jelenleg a munkanélküliségi ráta 3-4% között mozog a megyében. A fiataloknak szóló program kapcsán kihangsúlyozta, a 16 és 25 év közötti diákoknak nyújt támogatást a magyar állam, elősegítve ezzel elhelyezkedésüket a munkavilágába. Az idei esztendőben 130 millió forintot kapott a megye arra, hogy támogassa azokat a fiatalokat, akik elhelyezkednek napi maximum 6 órás foglalkoztatásba. A magyar állam azt vállalja, hogy fizeti a bért és az ahhoz kapcsolódó valamennyi járulékot, úgyhogy tulajdonképpen a vállalkozások vezetői mindenképpen jól járnak, ha egy ilyen fiatalt munkába tudnak állítani. A foglalkoztatásra a nyári szünet adta 2,5 hónapos időszak rendelkezésre. Ezt használta ki a 10 éve működő tésztaház, amely 4 fő részvételével napi 8 órás munkavégzés mellett 75%-os támogatást kap a program keretében. Ilyenkor azért lehet segítség a diákmunka, mert a vendéglátásban a nyári hónapok a legpörgősebbek. Nálunk különös tekintettel arra, hogy egyre több edző, sportedző keres föl bennünket, hogy a nyári táborozás időszakában vállaljuk a sportolók a gyerekek étkeztetését. És bizony, amikor ide egyszerre betódul 50 gyerek, akkor elkér a segítség. És mivel szezonális munkáról van szó, ezért a diákok tökéletesen alkalmasak erre, és nekünk segítség, a diákoknak pedig egy lehetőség, hogy egy kicsit belekóstoljanak a nagybetűs életbe, és lássák a vendéglátás minden rejtélyét, rejtelmét. Török István egyetemistaként örül, hogy a vakációt hasznosan tölti, és még keresetre is szert tesz. Az étteremben konyhai előkészítőként, a felszolgálók segítőjeként és anyagbeszerzőként tevékenykedik. Most kezdtem júliusban, ez az első diákmunkám, úgyhogy egyelőre nagyon még új a varázsa az egésznek, de nagyon élvezem, meg örülök neki, hogy sikerült találni végre diákmunkát, mert egyébként elég lusta vagyok ilyen téren,
Úgyhogy tök jó, hogy most engem kerestek föl egyből, hogy tudnék egy kicsit segíteni és dolgozni. Az érdeklődőknek a területileg illetékes járási hivatal munkaügyi osztályai segítenek a diák munkára való regisztrációban. A program népszerűségét mutatja, hogy tavaly szükség volt a rendelkezésre álló forráskeret kibővítésére. A tapasztalatok azt mutatják, az idén is hasonló lehet a helyzet. Telefonos közvélemény kutatással mérik fel a lakosság elégedettségét Vásárhelyen. Márki-Zay Péter szerint a felméréssel a Fidesz próbálja manipulálni az embereket. A párt helyi szervezetet cáfolta, hogy ők rendelték volna meg a kutatást, mivel a fideszes képviselők inkább lakossági fórumokon szoktak találkozni a lakók véleményével. Márki-Zay Péter hosszú posztot tett közzé saját Facebook oldalán, ahol azt taglalja, hogy a jelenleg zajló kutatással nem csak kérdeznek, manipulálnak is, amikor a polgármester uniós választáson való részvételéről kérdezik a vásárhelyeket. Márki-Zay Péter szerint egyértelmű, hogy a Fidesz rendelte meg a kutatást, mert másnak nincs erre pénze. Emellett számos ötletet is közzétett a saját lejáratására a városvezető. A Fidesz helyi szervezete közleményben cáfolta a bejegyzést. Mint írják, Márki-Zay szokásához híven vádaskodik és különböző hazugsággal próbálja lejáratni a Fideszt. A párt emlékeztet arra, hogy minden alkalommal, amikor a polgármester fel akarja magára hívni a figyelmet munka és teljesítmény hiányában, csak a Fidesz támadása marad neki. A helyi szervezet cáfolja, hogy közvéleménykutatást folytatna Hódmezővásárhelyen. Ehelyett a képviselői lakossági fórumokat tartanak, arra a munkára koncentrálnak, amivel a vásárhelyiek megbízták őket. A közleményben egyúttal azt a kérdést is feltette a helyi Fidesz, hogy mikor fog Hódmezővásárhely látszat polgármestere végre dolgozni, ahelyett, hogy éppen felelősöket keresne arra, mit miért nem tud megoldani, és miért fél a vásárhelyiek véleményétől. A polgármester egyelőre nem reagált a kérdésekre. A gabona kézi és lóval történő fáradtságos betakarításától a kenyérsütésig. Az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékparkban az érdeklődők ezeket a hagyományos munkafolyamatokat követhették figyelemmel és próbálhatták ki. A létesítményben ugyanis a hétvégén arató ünnepet tartottak. Az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékparkba érkező látogatók a hétvégén azt ismerhették meg, milyen időigényes és fáradtságos módon aratták le őseink a gabonát. A betakarítás sarlóval vagy kaszával kezdődött. Aki ezeket az eszközöket jól tudta használni, egy hónap alatt akár fél évre való fizetést is megkereshetett. A már levágott gabonából a szemeket aztán lovakkal nyerték ki, ahogyan Fecske és Bandi nevű lovak is ezt tették. Azt láthatjuk, ahogy így lovak segítségével az úgynevezett szérűn a levágott gabonát kinyomtatják. A búza kalászból kell tulajdonképpen a szemet kinyerni, és hát itt ez az állat segítségével történik, ami egész egyszerűen így, hogy mozog rajta, kitapossa a szemet így a gabonából, majd ezt követően ezt a gabona szemeket úgynevezett garmadába hordták, és amikor alkalmas széljárás mutatkozott, akkor ezeket bizony a szél segítségével úgymond kiszelelték a gabona szemeket, és hát így távolították el belőle a szemetet, az ocsút és a pejvát. De tulajdonképpen így kapták meg a szép, egészséges búza szemeket. A gépek megjelenésével ma már sehol sem maradnak ilyen módon, éppen ezért tartotta fontosnak az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark, hogy felidézze a már kiveszőben lévő tudást és hagyományokat. A magyarságnak a gabona termesztés itt az Alföldön az egyik legősibb tevékenysége. Az élet, ahogy annak idején nevezték, enélkül ugye nincsen semmi. Ez a parasztságnak rendkívül nagy ünnepe volt annak idején, és hát hogy azt mondják, hogyha jó volt a gabona, ha könnyér van, minden van. Az Ópusztaszeri Emlékparkban azt is figyelemmel lehetett kísérni, hogyan lesz a levágott gabonából kenyér, amelyet kemencében sütöttek és a látogatók meg is kóstolhattak. Mellé aludtejet lehetett kanalazni és szalonnát falatozni. Ezek voltak ugyanis a hagyományos aratóételek. A város valamennyi általános iskolájából érkeztek érdeklődő alsó tagozatos gyerekek a vásárhelyi iskola védőnők táborvezetésével zajló élmény- és egészségtáborba. A személyiség és egészségfejlesztő foglalkozások tornával és kézműveskedéssel is kiegészülnek a hét során, de kirándulni is mennek a gyerekek, többek között a Babérligetbe vagy a téglagyári tanösvényre.
Élmény és egészség táborba várta Nagyné Lekrinszky Dóra és Oláné Kincses Ildikó iskola védőnő a 7 és 11 éves kor közötti gyermekeket a Bessenyei Ferenc Művelődési Központ tánctermébe. 25-en érkeztek az egyhetes turnusra, amely a héten hétfőn vette kezdetét. Sokat játszunk velük, próbáljuk őket egy picit a személyiségüket is formálni, egészségről is csempészünk be picit, minden nap csinálunk velük lúdtalp tornát, gerinctornát, csapatépítő játékokat, kicsit tanuljuk az egymásra való odafigyelést, a barátkozást. A tábor programjába kézműves foglalkozásokat is beépítettek a szervezők. A gyerekek gyöngyöt fűztek, illetve különféle termésekből üvegdíszeket is készítettek. Az iskola védőnők külső helyszínekre is szerveztek programokat, például a tűzoltóságra, a téglagyári tanösvényre, vagy egy mártéi lovastanyára, a Babérligetbe. A lovaglás várom legjobban, mert 4 éve lovaglok már. Én a lovaskocsizást várom nagyon, mert ugye imádom a lovakat, és szeretem, hogyha a közelekben vagyok. A program során a védőnők az egészséges táplálkozást is szem előtt tartják, hiszen nassolnivalónak gyümölcsöt, illetve zöldségsalátát kínálnak a gyerekeknek. Annak, aki egészségügyi problémával, például cukorbetegséggel vagy túlsúlyjal küzd, életmód tanácsadással is szolgálnak. Július 17-e és 22-e között sárkány hajó világbajnokságot rendeznek a Matyéren, a Szegedi Olimpiai Központban. A megmérettetésen 5 kontinens 6000 versenyzője küzd majd a győzelemért, köztük több mint 700 magyar sárkányhajós is. Magyarország még 2016-ban immáron harmadszor nyerte el az eredetileg Dél-Kínából származó, több ezer éves múltra visszatekintő sportág világversenyének rendezési jogát, mondta Járosi Péter, a Magyar Sárkányhajó Szövetség elnöke a Sárkányhajó Világbajnokság kapcsán megtartott keddi sajtótájékoztatón a szegedi Tiszadokban. 724 versenyzővel leszünk jelen, 15 magyar klub indul ezen a világbajnokságon, és ebből nagyon örömünkre 4 egyetem. Ezek között Szeged városának egyetemi csapata is, aminek különlegesen örülünk, hiszen nincs annál jobb, hogyha a házigazdánál, a házigazda városából is van csapat. A sportág jellegéből adódóan fontos az összedolgozás. Az egymásra hangolt csapatmunka, hiszen 20 főből áll egy-egy sárkányhajó legénysége, így jellemzően a klubok erősebbek és jobb eredményt produkálnak, mint a nemzeti válogatottak. A VB-re bejutott 4 egyetemi csapat is kitartóan küzdött az eddigi eredményekért, akik a Dunai Regattán szereztek kvalifikációt. A Dunai Regattán kívül még volt egy budapesti fesztivál, ahol szintén elindultak az egyetemi csapatok, úgyhogy igazából már mondhatnám azt is, hogy már ismerjük egymást így egyetemi sportolók, és tudjuk, hogy kik lesznek az ellenfeleink magyar részről. Természetesen kíváncsian várjuk a külföldieket is. Az egyetemi csapatok a magyar bajnokságon is önerőből részt vettek, hogy tapasztalatokat szerezzenek. Ám nem csak az egyetemi sportélet fellendülésének kedvez a világverseny, hiszen a sárkányhajó világbajnokság Szeged turisztikai bevételéhez várhatóan 1 milliárd forintnyi árbevétellel és 50 ezer vendég éjszakával járunk majd hozzá. A mai híradó végére értünk, kollégáim nevében is megköszönöm figyelmüket, további szép estét kívánok, viszontlátásra! Szerda hajnalban jellemzően közepesen felhős idő várható, csapadékra nem kell számítani. A minimum hőmérséklet 17 és 19 fok között alakul. Holnap az esti órákig nem várható csapadék és változó felhőzet mellett még magasabbra szökik a maximum hőmérséklet. A legmelegebb órákban 29 fokot is mérhetünk.